Van nekünk olyan coachképzésünk, ami azt jelenti, hogy az a címe, ez egy több hónapos coachképzés, hogy elnyomás feloldó coach. Egy hónap képzésünk, kb. 30 óra. Tehát elnyomás feloldó coachképzés. Ahol, képzeljétek el, van olyan teszt, ugye akik már elvégezték ezt, azt tudják, van olyan teszt, hogy meg tudod állapítani valakiről, hogy elnyomó vagy sem. Képzeld el? Tehát valakiről, természetesen magadról is meg tudod állapítani, akarod. Tehát mondom, minden 5. ember a bolygón elnyomó. És aktívan, valamennyire aktívan elnyom. Ha más nem, a saját környezetében lévő embereket. Mondok példát, mi a jellemző elnyomás, ami mellett az emberek simán elmennek. Például valaki leértékel téged, vagy leértékeli azt, amit csinálsz, teszel, vagy ahogy kinézel, stb. Stb. Leértékel. Ez a legjellemzőbb elnyomás. Biztos jól esik neked, ha valaki téged leértékel, nem? Mit ér ezzel el az illető? Az, hogy neked rosszabb hangulatod lesz attól, hogy téged leértékel. Oké? Mondok másik példát. Az egy elnyomás, amikor valaki düböl, kiabál valakivel, vagy ellenségesként kiabál valakivel. Oké? Tehát nem normálisan megbeszél veled valaki valamit, hanem düböl vagy ellenségességből fogja és kiabál veled. Oké? Persze, ugye azt mondjuk, hogy akkor minden 5 emberből 4 nem antiszociális ember. De mégis csinálnak ilyeneket. Nem érdekes? Tehát a többiek is csinálnak ilyeneket. Tudod, mikor csinál egy szociális ember ilyet? Ha elnyomás alatt áll éppen. Érted? Tehát kap valakitől egy elnyomást, és továbbadja az elnyomást. De a szociális ember arra is képes, képzeld el, hogy valamilyen olyan helyzetben van, ami emlékezteti egy elnyomásra. Nincs elnyomó, nem kapott elnyomást, csak emlékezteti valami arra, hogy hasonló helyzetben ő kapott elnyomást. És arra képes a szociális ember arra, hogy elnyomóként kezdjen el működni. Oké? Tehát képzeld el, az 5-ből 4 ember erre hajlamos, legalábbis általában hajlamos. Na most ez azt jelenti, hogy képzeld el, ha te úgy születtél volna, beleértve a terhességi állapotot is, az édesanyád terhességi állapotát veled mikor terhes volt, nem kapott volna elnyomást, és te nem kaptál volna elnyomást, akkor semmi nem emlékeztetne elnyomásra, ezáltal nem viselkedne úgy az ember, hogy amikor elnyomást kap, akkor fogja és továbbadja az elnyomást. Tehát az antiszociális személyek, azok, tehát az elnyomóknak nem kell egy olyan helyzet, ők így működnek. Mert gyerekkorukban, vagy édesanyjuk terhessége idején annyi elnyomást kaptak, hogy azért váltak elnyomóvá. Nyilván senki nem születik elnyomóvnak, tehát talán annyit elnyomást a terhesség időpontjában nem tudott kapni az édesanyja, már erre is vannak példák, de ez ritka, hanem gyerekként annyi elnyomást kaptak, hogy elnyomókká váltak. Oké? Na most, ez azt jelenti,
hogy azok akik elnyomók ha hatalomba kerülnek akkor nagy baj van, mert a saját túlélésük érdekében a népet elnyomják, oké? Tehát akikre hatással tudnak lenni azokat mind elnyomják, oké? És én már ilyeneket tanultam a 90-es évek második felétől, hogy egyre több ember kerül sajnos hatalomra az elnyomók közül. Például mit tudom én, Napóleon hatalomra került, ő elnyomó volt, és annak következtében tízezrek meghaltak. Hitler hatalomra került mint elnyomó, annak következtében milliók haltak meg, oké? Sztálin hatalomra került, annak következtében milliók haltak meg, oké? Tehát az elnyomók így működnek, hogy nem érdekes az hogy meghalnak emberek, az elnyomóknak ez nem jelent problémát. Tehát olyan szintre tudnak süllyedni az elnyomók hogy egyszerűen nincs lelkiismeret furdalásuk. Tehát mit tudom, hogy valakinek a halálát okozzák, még attól sincs lelkiismeret furdalás. Tehát mondhatjuk azt hogy ugye hogyan működnek az elnyomók, ha utána nézel a neten akkor a pszichopaták, szociopaták, jó? Azok elnyomók, jó? Utána tudsz nézni, beírod ezt a két szót és szépen előjön a net ezzel kapcsolatban, de tudományosan is természetesen, jó? Szóval lényeg hogy ugye vannak olyan emberek akik ilyen hatalommániások, tehát hatalommániás, tehát mikor a hatalommánia és az antiszociális működés, tehát az elnyomói működés párosul, na akkor van nagy gond, jó? Például mondjuk Sztálinban vagy Hitlerben vagy mai világban is vannak ilyen emberek, na ott kezdődik a nagy probléma, oké? Tehát az ilyen emberek szokták kirobbantani a világháborúkat stb. Stb. Ha olyan pozícióba kerülnek nyilván, természetesen. Na most de gondold végig hogy a szociális emberek sokkal többen vannak tehát mint az antiszociálisak, tehát minden 25. antiszociális, tehát minden 25. ember csak veszélyesen antiszociális, tehát minden 25. Most gondold végig, ez a minden 24, tehát a 25-ből 24 ember nem foglalkozik azzal hogy hatalomra kerülnek ilyen hataloméhes elnyomók, nem foglalkoznak ezzel, sőt megválasztják, gondold végig, Hitlert is megválasztották, Sztálint is megválasztották, oké? Tehát az összes diktátort amelyik elnyomó diktátor volt mind megválasztották, ha nem mit tudom én a nép akkor egy csapat, érted? Tudom én a parlament, csak most mondtam valamit, érted? Tehát a jó emberek gyakorlatilag a tudatlanságuk miatt nem látják át a helyzetet, a jó embereket a tudatlanságuk miatt úgy meg lehet vezetni ahogy csak megvezetik itt a világban,